Igen. És akkor el is kezdünk egy új kampányt. Így van, megy nagyszerű. The shadow of absolute evil. The shadow of absolute evil had crossed the sea and now sought the chosen target. A dark elf named Talia. Na hát a gonosz átkelt a tengeren, és Táliát választotta. Ő lett... Hopp, várjunk, csak valahol visszhangzó. Ő lett a kiválasztott, ő bele fogunk belebújni. Na, szeretném látni. Ez az itt is. Jó, látom a chatet is. Na hát play. Lehet kóba is játszani. Az elég jó. Na hát, réges-régen. The absolute evil had, in the famous predecessor to this game, subjugated the known world and defeated good. Now, in a world full of blackness and despair, it spent its days sipping cocktails from the skulls of its enemies and forging new plans over a grilled unicorn kebab. Unfortunately, there wasn't much left to forge. A few odd wedges, the occasional trick played on the little slots. There just wasn't anything left to conquer. As the weeks and months passed, the absolute evil grew ever more reticent and seclusive. From time to time, one could hear a slight murmur from the depressed evil's secret laboratory in the depths of the dungeon. Its creatures grew more worried with each passing day, and even started to miss its ingenious evil tricks. It was a somewhat confusing time for them. No beatings, no torture, and no being sent to a senseless death. On the other hand, it was a rather nice change. Eons passed, and the unicorn supply dwindled until suddenly, one wonderful day, the evil genius evil joyfully burst from its secret laboratory. It finally had a new goal. Na, talált egy új célt magának. Egy ismeretlen kontinens. Lay to the east, sheltered from the wicked evil by naught but a puny little ocean. Na, egy még felfedezetlen vidék, amit nem fertőzött meg. Gyorsan épített is egy flottát irány északra. The fleet set sail for the crossing to this new continent. És amint kifutottak a kikötőből, elsüllyedt. Ez nem jött össze. Couldn't give a hoot about its minions' evil. It instructed its goblins and little snots to design an even more Szóval a goblinok gyártottak egy sokkal erősebbet. Hát ez már komolyabb. These new ships were gigantic. Loaded with devious evil's second best creatures, the fleet set out. And that sank as well. Hát ez is elsüllyedt. Nem jött össze. The annoyed evil saved his relentless anger towards the shipbuilders for later. Obviously, it would have to take care of the matter itself. With a sigh, it cast a spell and created a shadow of itself. A creature of absolute darkness and evilness. Megkreálta a leggonoszabb élőlényt, vagy lényt, vagy mi ez. Egy árnyat. Amerre ment, csak a fertőzést hordozta maga után. De ott terjesztette a gonoszt. Lehet, hogy egy picit a játékon halkítok. Na. The great paladin Tanos, hero of the totally Eastern Kingdoms and a repugnantly good fellow. He was visiting the fatiguing library in Tristram with his comrades to see his foster daughter Talia. Well now, Talia, tell me about your studies. Are you making progress with the writings of the ancient sages? Yes, dear father. I have thoroughly digested it and have come a step closer to the good. The desire within me to do evil is defeated. Really?
Excellent. I am proud of you, my child. Continue to concentrate on your studies. I must go to Stormbreeze to clear up a few matters. I'll be back soon. Lelép a csákóban egy kis dolga. Grimly. Értitek a törp, Grimly. Isn't that right, Grimly? Aye, of course, Janos. I'll keep an eye on the damned elf. Your daughter. You can count on me. Na, ő marad itt. Then I'll see you soon, my friends. May the goddess watch over you, and the light burn eternally. Bon voyage, dear father. Bon voyage. I'll make you so proud of me. Who does good is good. Hát ő lelép. Disgusting phrases like that always leave such a nasty taste in my mouth. These abnormally good heroes, on the other hand, had no inkling of the malignity gathered to the south. One moment a herd of sheep was peacefully grazing, és and the hoppá, next moment, megjelent a gonosz. with a fulminant explosive effect that ate up half our special effects budget, the shadow entered the world. His target, a dark elf caught between good and evil, was very close. As the shadow of the unspeakably evil moved through the world, all around it died. Plants withered. Animals perished. Sort of like a picnic with my family. Jó, ez a narrátor tetszik, ahogy beszél. Na hát, VASD és klikkelés. Klikkelés irányítás. Mi hát ez a... Possess. Aha, hogyha nincs a világosságban, akkor így... The shadow of the far-off evil found itself very close to Twistram. It could practically feel its target's presence. Take these lanterns, men, and let the light of the goddess shine. Itt a csaj. For the night is dark and full of terrors. And there's a pile of világosságot el kell kerülni, mert ha belemegyünk, akkor kapunk egy kis sebződést. Hát ez egy ilyen kis figyelmeztetés. Erre nem lehet jönni, tehát akkor erre. That is somewhat suboptimal. Naturally, the shadow of the almighty evil was an incredibly powerful creature. Közben megy a duma. Well, light was a bit of an issue. It would certainly be wise to stay out of the lantern light. Igen, maradjunk kívül ezeken a fénykörökön. Azt taglalja. Na igen, és akkor... Hoppá! Na. Jaj, nem. Állj, erre tudunk jönni? Nem. Ugye nem? Itt nincs semmi. Akkor menjünk ide közelebb, lehet, hogy itt lesz valami. The shadow reached the entrance to Twistram. Fortunately, this one was not closed, but it was brightly lit. Luckily, there was an unfortunate guard on patrol that the shadow was able to possess, thanks to its incredible powers. As long as it wasn't in the Most kell használni. Most nincs a világosságba. The shadow of absolute evil melded with the guard and took control of his body. Thus, it was able to pass through the gate with ease. És az ő testébe bújva simán bejutottunk. What was that? I think there was something wrong with that last beer. Unfortunately, the shadow's possession only lasted a short while before the guard was able to free himself. Still, it was long enough to get past the gate. The shadow's target was close, so close. Talia, the dark elf. Soon she would fight on the side of evil. May the goddess be with you, my friends. It will soon be time to open the orphanage in the fatiguing library. Come to the big square and join in the festivities. Well, I don't know. I had actually kind of planned to spend the evening in the bathhouse. Friends, this orphanage is very important to my father. Tanos, you know, the mighty paladin, the one you really don't want to offend. Yeah, all right, we'd love to come.
Excellent! May the light of the goddess shine upon you, and let us experience this exhilarating spectacle in the big square together. Follow me, my friends, for evil, the light, I mean. Keep the light burning bright, for the night is dark and full of terrors or errors or something like that. Valahol tengődik a jó és a gonosz között, amire egy picit rá kell segítenünk, hogy a nekünk tetsző irányba tereljük a egyéniségét nem is tudom. Itt kerülünk, ott nem tudunk átmenni. Úgy, hopp, ide jöjjünk föl. És akkor ez itt elmegy alul, és ki tudjuk kerülni. Na, gyere erre! Hopp, ott egy arcmage, azt át tudjuk venni az irányítást, és akkor be tudunk menni ott. Na. Stop holding the lantern in my face like that, boy. I am Grimly, king of the dwarves, and I am used to the cold, dark tunnels under the mountains. I have no need of any stupid... Azokat meg jól elkerültük. És itt, hát itt erre nem tudunk jönni. Igen. Akkor erre. Na, itt merre? Itt van valami? Van egy házikó, de semmi értelmes. Akkor erre. Erre csapatjuk tovább. Enough chit-chat, men. You stay here and see. In the distance, one could hear the unbearably good bells of a church. They must be marking the opening of the orphanage in the fatiguing library. Heroes with lanterns began to stream in that direction. The crossing on a red signal evil shadow swore, or would have if it had a mouth, and tried to avoid the lanterns as much as possible. Ide kell jönni, ott a felkiáltójá. Hopp, ott jönnek. Ajjaj, állj. Gyere ide. Állj meg ott. Ez így nem lesz túl jó. Jó, megállt. Aha, jó, ide nem nézve. Itt vannak a készítők, meg a egyéb emberek, akik segítettek a munkába. Hoppá! Aha! Ó! Aha! Hát itt nem jutunk be. Csak, ezek itt elmennek. Vagy... Aha, de jó. Na, megnyitják az utat. Jó lesz így. Na. Még nem, de odébb megy. Aha, na most. El tudunk slisszolni. Megvan. Eljutottunk a csajhoz. És hát belebújtunk a bővébe. My dear father would be very proud were he with us today. He would be overjoyed to see us give the young and the needy a place to live and thrive. That's why I'm happy to take this orphanage, this orphanage, and destroy it utterly, most már mi vettük át az irányítást teljes mértékben. Die! Die. Na, és most mindenkit legyőz? I feel the power within me. Ezek elég gyengusok. It's over 9,000! Unimagined powers. Nem halkítottam a játékon, mi? The black magic of the dark elves. She immediately began to unleash these powers of chaos upon the world. És jön és terjeszti a... Picit halkítom, mert szerintem kellene. Mainboarding. Így. Na. Igen, és most akkor mi van? Aha, population. Megölünk mindenkit. Oké, ez gyors volt. The dark elf raged through Twistrom's inexperienced guards. She thereby built up a tremendous inner energy, which she released into the world as a focus beam, while screaming Kamehameha! Értjük. Meanwhile, in the fatiguing library, they waited eagerly with coffee and cake for Talia to show up and open the new orphanage. The energy beam hit the cake with a resounding zap and reduced it to ashes. Oh yes, and the rest of the building and everyone inside it as well.
The narcissistic evil patted itself on the shoulder for this. Narcissistic. Or it would have, but the metal armor always made such a terrible clunking noise when it tried. But then again, that's what little snots are for. Obviously, the Dispatch Shadow had found a perfect vessel in the Dark Elf. Talia had already earned the title of Employee of the Month, with the utter destruction of the fatiguing library, as well as half of Twistram. The destruction of an orphanage and the bombardment of innocent citizens with magic missiles immediately made her Minion-wasting evil's new favorite henchperson. Her evil deeds complete, Talia withdrew into the vaults beneath the ruins of the fatiguing library. There, between the slaughterhouse and Mad Archbishop Lazarus's apartments, she prepared to create something powerful in the name of the absolutely ultimately evil. A dungeon heart. The cornerstone of any dungeon's power. Far away, Paladin of Light and Talia's former mentor Thanos was on his way to the Empire's capital of Stormbreeze. Naive and trusting as he was whistling cheerfully to himself, with no inkling of his foster daughter's dark deeds. Though he was aware that as a dark elf, she always had a core of evil in her. He had hoped to defeat it through religious indoctrination. Mindig is megvolt benne ez a kis gonoszság a szívében. Hajlamos volt rá. Na, ez volt az első rész. Most jön a második. Tristram a romokban. Egy kis prológus meg volt. Twistram looked like the leftovers from a heavy metal concert. Heavy metal concert. What have I done? Oh no! I've fallen to evil again. Father will be beside himself. He was right when he said, you either die a hero or you live long enough to see yourself become the villain. Although, in a way, it was fun to be evil. Nem is olyan rossz gonosznak lenni, mi? Lehet gyújtogatni, mindenféle gonoszságot művelni. They just look down at me anyway. My revenge will be terrible. While Talia was delivering a typical villainous monologue, something happened around her. From the depths arose a itt a Dungeon Heart. Itt az ő kis bányája vagy dungeonja. Not to be confused with those dungeon hearts from other games. We don't want to be sued again. Hello, greetings. What seems to be your boggle? Secret mental messages were exchanged between Talia and the mentally savvy evil's crystal. We could explain this in detail at this point, but that would require a 3-hour monologue on my part, and I am definitely not being paid enough. Van egy titkos összeköttetés, érti, hogy mit akarok ő igazából. Father's henchmen never liked me anyway, and always insulted me, calling me pointy-eared. It's time for my well-deserved revenge! Jöhet a bosszú. The game logic internalizing evil had given Talia an assignment. Out there on the surface were shamelessly good places in urgent need of destruction. Nah, no problem. I'll take care of it. I and an evil army. Naturally, the strategically well-versed evil did not send its new general into battle alone. A dungeon had to be built, and creatures hired to provide her with a powerful army. Of course, the sophisticatedly thinking evil already knew which way the wind blew in a dungeon. However, should it be hit by short-term memory loss, it could effortlessly look up things in the fabulous almanac. Itt vannak ilyen pénzek elrejtve, ezeket ki lehet bányászni, és akkor gyűrik az arany. Meg lehet, meg lehet fogni az aranyat. Itt, mennyi van itt. Na, ja. Akkor ez lesz itt a kincses tárunk, gondolom én. Nem, mert nem nőtt. Mindegy, ezeket kibányásszuk.
Hagybajunk nem lehet belőle. Oké, van itt egy... Ó, oda nézzetek. Ó, van egy könyv is. Well, they hadn't exhausted themselves either, but anyway, there were now some research projects the research people could pursue. The new improved research menu, TM, was now available. Itt le lehet húzni valamit a WC-n. Nem tudom. Na jó. This guard building. Conquer the god location. Oké, van itt egy térképünk. Ez itt a külvilág. Itt voltunk. És akkor van itt egy másik térképünk, ez meg itt a dungeonünk. Oké. Construction menu. Treasury. Építhetünk egy treasury. Aha! Aha, store more gold. Akkor építsünk egy ilyet. Na, ez lesz a treasuryünk. 3x3-as treasury. Ezt fölvesszük. Nem tudom. Mi ez? Hopp, ott írja. Armor bónusz. Aha. Jó. Hol a hősünk? Á, ő itt van. Ó, itt van arany. Ezt is meg lehet fogni. Sőt is le lehet dobni. Egy kicsit kegyetlenül. És ezt oda lehet neki adni valami? Nem úgy tűnik. Ezt nem tudom. Jó. Szóval, akkor a treasury-t elvileg megépítettük, és igen, gyűlik az arany, tehát ugye ahány ilyen egységet lerakunk, annyiszor 100 aranyat lehet még gyűjteni, azaz most összesen 1900-at. Nagyon jó. És itt van egy ilyen, amiből 15 000 aranyat ki lehet szedni, úgyhogy itt tényleg aztán sokat. Úgyhogy igazából itt akár csináltunk egy nagyobb termet is, és akkor sokkal több pénzt tudunk gyűjteni. Jó. Jelenleg úgy látom, ez az egy lehetőség van itt. Viszont ezt most megvárjuk, és akkor gyorsan. Azt mondja 5 worker és 5. Aha, 5 ilyen egyéb lényünk lehet. Gondolom ezek lesznek a támadók, mert itt ezek a kis munkások. Ezek mit tudnak? Ja, ezeknek se támadó, se pajzsuk nincs, ezek csak menni tudnak. Jó, gyűjtik a pénzt, nagyon jó. Payday. Fizetnünk kell folyamatosan. Jó, nézzük tovább. Traps and doors, construction, ez nincs. Itt a creature nincs, army. Na, itt vannak a munkásaink, meg itt van a Chelsea. Undead, Demon, Converted Heroes, illetve Horde Creature. Ezek még nincsenek. Jó. Spellek nincsenek, a research menu. Ah, ez az, amit mondott. At the moment, the selection was still limited, but that would change. Yeah. After all, this evil crusade had only just begun. Most van pénzünk, nincs ilyen manánk, meg nincs evilnessünk. Ez a throne room, ez a középpont. Mehetünk a treasuryünk is van, oké. Okay. More little snot. Még több ilyen. Az nem tudom, kell-e. Kiderül. Itália megvan. Gobber Farm. Hú, ez ilyen izé. Skaja. Hunger of Horde Creature. Kell valami ilyesmi. Hát, hogy ez kell. More Creature. Larger Armies. Population Point plusz 1. Ezt most hagyjuk, de lehet, hogy ez is kelleni fog. Oké. Okay. Hideout. Na, itt lesz a izé a hordának. Aha, ez kell a hordához. Jó, és akkor van, úgy látom, egy nágánk.
amihez még nincs ilyen evilnessünk, illetve van ez az improved horde. Jó. Hát oké. És ha egy ilyet veszünk, akkor ez... Na, ez növelte 6-ra. Jó. És viszont feloldódottak a creature-ök. És akkor van kétféle creature lehetőségünk. Egy goblin, meg egy ork. Melee fighter. Melee fighter, ez armor. Hát jó, egyet, kettő, három. Elfogyott a pénzünk. Hozzátok a pénzt, srácok. Nem lesz ez így jó. Feléltünk mindent. Talia the Well Armed. Felvette a könyvecskét, szuper. Na, mibe kerülnek? Ja, 250-be. Aha, ez 300-ba. Na, gyertek már. Aha, elkezdték bányászni. Hát ebből rengeteg pénz van. Na jó, még egyet kiszedünk, és akkor ezeket valahogy össze kéne gyűjteni. Van itt nekünk ez az arming, és akkor... Na, itt megjelentek, igen. Mi ez a szem? Aha, mutatja, hol van. Szuper. Aha, ezzel most megfogtam. Igen. Most már mind a kettőt fogom? Aha. Na most mindenkit megfogtam, most mindenkit ide dobunk. Lemondjuk. Jó, most itt vannak egy helyen. Ezek nem. Ó, nem gondoltam komolyan ám. Csak vicceltem. Oké, valahogy szeretném ezeket egy csoportba rendezni, vagy nem tudom. Nem? Menjünk vissza. Display very compact, okay. Show more. Okay. Sort, nem. Hoppá, nézzétek, itt vannak lent. Azért, mert megnyomkodtam az egyest? Ctrl 1-et? Mennyi? 2, 4, 5 darab. Ez csak 3, ez nem jó. Ja, hogy ezeket fogom, értem. Ó, oké. Akkor ez így lesz jó szerintem. Megfogjuk mindegyiket. És ezt berendezzük, a Ctrl 1-et megnyomjuk, megpróbáljuk, mint a szokásos. Jó, Ctrl 1, és működik. Az egyes. Nagyon jó. Oké, most akkor azt hiszem van egy csoportunk. Jó, itt a termünk. Itt nincs semmi. Hát akkor úgy látom, itt van egy ilyen kapu. Most ezen a kapun kellene őket valahogy kitessékelni. Oké, mennek maguktól is, szuper. És akkor nem Ctrl 1, csak egyes, és akkor jönnek. Nagyon jó. Most viszont már 15-be kerül a fenntartásuk. Oh-oh. Tudtam kifizetni, nem túl jó hír. Na és akkor az a célunk, hogy így... Ó, ezeket megöljük. Na van nekünk egy ilyen ultra spellünk, ami egész jó. És ezért pénzt viszont nem kapok mi. Na de várj, ezek dolgoznak? De ezek nem dolgoznak. Follow me, sons of Rohan. I mean my vicious hordes. Let's get these tree huggers Bányászhatok ezerrel.
Úgyni. Jó, hagyják a pénzt, remélem nem fogják abba hagyni. Visszamegyünk Táliához. És akkor hát itt vannak felkiáltójelek, meg ilyen izék. Akkor menjünk ide a felkiáltójelhez. Erre. Ezeket elintézzük. I feel a disturbance in the force. The deeds of the conspicuous evil and its henchmen had not gone on. Ja, de várj, nem azt a sniper-t nyomta el. Jó, most már mindegy. Could see the destruction they left behind. As idiotic heroes do, they sent out a jó, nagyon jó. Teszed össze tudja nagyon király. Report back to me. While I would love to accompany you myself, I'm currently teaching myself to play the ukulele. Oké, menjünk erre, ott is vannak. Itt van valami? Nincs. Oké. Úgy csapjátok szét. Ez az. Nagyon király. Jó, ez tök jó. Eddig szerintem tök jól összerakták ezt a játékot, nekem tetszik. Na most akkor jöhetnek ők. Úgy, most már látjuk hol az ellenfél. Jó nagyokat sebez. Na, azt csapjátok szét ezt az épületet. Ez lesz, amit el kell pusztítani. Úgy. Ó, és megy a fertőzés. Hoppá! Itt van egy regenerációs. Te ezt tudod szedni? Ó, de jó. Ezeknek van valami inventoriuk? Something interesting. Oh-oh. Jönnek az izé a dungeonünkbe, hello. Menjünk csak vissza. Baj van. Even if that's not the case, I will kill these ridiculous do-gooders myself. They will pay for mocking me over the years. Wait a minute. What am I saying? Ütik a kórunkat. Those are my friends. Nem túl jó hír. How can I plan their deaths? Talia had chosen an extremely unfavorable time for moral doubts. Luckily, her evil dark elf heritage prevailed. Hey, huh? The armies of evil here? Damn it all, how did that happen? Time to call out the heavy guns. Right men, get ready to attack in waves. Ide letesszük mellé. Nem fogtam meg. Már jön. Wouldn't it make more sense if we attacked all at once? Where's the fun in that? És itt teljesen automatán van, tehát itt nem én irányítom. Jaj, csak le kell tenni. Na gyerünk. Ez érdekes, hogy itt miért nem. Itt miért nem én irányítok, de mindegy ez a 4/6. Leave them to me. I mean, hold them back and let them hit you while I deal with them. Úgy. Úgy, meg vagyunk, jó. Na. Lead me to the battle. Úgy, és akkor ez lett az új egyes csapatunk. Őket ide kidobjuk. Nagyszerű. Na, ez mit jelent ez a halálfej vajon rajta? Morale the Regenerator. Blind Rage. Hoppá! Támadás! Nem tudom, honnan jönnek ezek a támadások, de
intézzük el azt, amit közel van. Nem tudom. Innen is jöhetnek, de nem baj, most ide bejövünk, aztán hopp. Gyertek már! Mi az, ahogy nem jönnek? Jó. Ez a kis goblin, aki majdnem meghalt. Hát nem kicsi. Jó, fölhábíztuk. Na, itt még vannak bőven, ám. Mi van? Éhesek. Figyeled. Egy chicken farmot építeni kell külön? Erről nem volt szó. Ezt meg kell csinálni. Hord. Hideout. Aha, ez is valami izé. De jó. Jó, ezeket megépítjük, az igazgatót legyőzzük. Jó. Sztrájkolnak lassan. Hát, hogy azért nem majd. Azért van ez a fura jel, mert éhesek. A sztrájkolnak, basszus. Hát ez komoly. Srácok, harc van, csata van. Mindjárt kaptok kaját, de please. Tókozzatok, mert baj lesz. Wasn't that the staggering pony tavern? By the goddess, I won't be getting any more roast pork there. Új, ezt is. Nagyon jó. Kaptunk ilyet. Na, itt van a izé. Ez a gyűjtögető Evilness. Na, akkor most megyünk vissza. Ja, de nem várjunk. Ide teszem, mert nehogy megtámadjanak már megint. Úgy, és akkor visszamegyünk ide. Megcsináljuk ezt a csirke neveldét. Mit tudom én, ennyit, meg ezt a horddal. Cuccos ide. Úgy. Na lássuk. Mi történik itt? Hát nem túl effektív. Ja, 60% az nem van az. Kell itt nekem bármit is csinálni? Ütik a izémet. Gyertek vissza. Aha, ez viszont itt. Ez nekem kell, vagy... Kéne itt hagyni, de gyűlik. Aha, gyűlik, jó, ez nem kell senki. Jó. Ezt nem tudom. Hey ho! Mindjárt megnézem, hogy itt... Hol van egy izés, egy munkás, jó munkás ember? Aha! Ott vannak tojások, vagy valami hasonló. Aha, oké. De nem kell megfogni. Akkor ebből előbb-utóbb kaja lesz, gondolom én. Itt meg a hideout. Itt tudnak aludni. Jaha, ezeknek... Nézzük csak. Sleep 100%, hunger 100%. Aha, vágom. És akkor ide tudom küldeni aludni? Aha.
Jönnek ezek maguktól is. Király. Nem akartam felizélni. Csak mutasd a státjait. Ah, ott van. 73. 47. Oké. Csak kaját kéne nekik biztosítani. Van egy ilyen kis management. Aha, ott van, megette. Király. Jó, tehát itt nem az van, hogy megépíted, aztán mész végtelenségig. Ezeket időnként vissza kell hozni, hogy kipihenjék magukat, egyenek. Kemény. Viszont ez nem elég. Ez nem elég az összes emberünknek. Úgyhogy kell ide nyitni még egyet. Úgy. Na és akkor most már jó vannak. Ezeket valahogy izén, lehet, hogy mégse akarom megfogni, vagy valami. Nem. Miért nincs? Ja, PD-nek kifizettem biztos 500-at. Jó, ide építünk még ilyen izét. Hordarumot. Hordarumot. Ja, és izé, fejlesztés. Úgy. És akkor nézzük csak. Volt ott még mit. Nem ezt akartam. Hanem azt a Tech Treat, ez az. Research. Na, ez az. Naga. Healing Ray, aha, ez ilyen gyógyítós. Jó, jöhet. És ez? Dimis 22%. Hát, nem tudom. Immortal Creature. 300-ba kerül. Egyet jöhet? Ez a 500-ba. Az most nem inkább. Oh. Ja jó, mindegy, ezeket megvédem. A Warrior már kajás. Jó. Jó, oké. Most mindenki szépen csinálunk 2 nagát. Most szerintem... Igen. Mi van? Ja, 500-ba kerül. Aha. 500-ba... Igen, ez csak goldba. Jó. Igen. És akkor ők lesznek az új egyes csoport. Nagyon jó. Jó, mindegy, menjünk. Azt nem tudom, hogy lehet-e okosabban. Minden esetre most ilyen. Jó. Na menjünk. Csapjuk szét az ellenséget. Ezt még gyorsan megcsináljuk, elfoglaljuk azt a pár pontot. Itt lesz majd valami. Itt nincs semmi buli. Itt most nincs, békesség van. Itt van valami felkiáltójel. Azokat ott szétcsapjuk. A nagánk dolgozik. Holló. Várjuk valami. Repked. Ó, bum. Haha, terjed a fertőzés. Ide fölmegyünk. Aha, erre. Kettő per 3, 1/3 a good locationre. Itt is szétcsapunk között, tehát nincs itt senki.
Na itt vannak. Ó, itt sokan vannak. Adat csapunk egy tűzlabdát. És először a izéket kéne kiszedni, a healereket. De elfogytak. The second island of the good was mercilessly overrun by the strategically savvy evil's hordes and turned into an evil island. Akkor itt lejövünk. Soon, more of that exquisite evilness would be bubbling to the surface. Itt van egy kis ellenállás még. Excellent. Even better than in Dungeons 2. Not that I'm out to plug it or its fantastic add-on or anything. I'd never do that. Egy kis autószév. Jó, hát ez így most még könnyű. Persze nyilván ez a bevezető rész, nem lehet már ez túl bonyolult. Ezeket is gyorsan elkapjuk. Úgy, bedobjuk a tűzlabdát. Jól dolgozik a nágány. Picit hagyni kéne, hogy ő is felgyógyuljon. Bár van nekünk az a gyógyítónk. Hát a franc tudja hol. Mindegy. Ezt kell megsemmisíteni. Te magadat gyógyítsd. Picit várok. Mindenkit meggyógyít. Magát nem tudja. Aha. Ez az Morag the Regenerator. Na most őtőle el kéne szedni a könyvét. Nem tudom, lehet-e ilyet? De attól félek, nem. Jó, mindegy. Hát ez van. Na, toljad nekik. Úgy. Ez az, ez is megvan. Na még akkor itt van egy ilyen. Nem tudom, mert erre jövünk. And so it was that the good camp was destroyed by the battle-wise evil's army. Now it was time to take over all of the good islands, but that would be a cakewalk, easy as stealing candy from a baby. Candy from a baby? Simple? My ass. Ever tried it? The screaming and crying and fetching their parents and family as reinforcements, and those little beasts bite pretty damn hard. Not that I have any personal experience, of course. The ultimate, chaotic, absolute, whatever evil will be happy. I am. Father is gonna be so angry. És az utolsó is megvan. Itt van egy könyvecske. Ez mi ez? Armor bónusz. Mit tudom én, a naga megkapja. Can you please just stop with the golem thing? We already had too many Lord of the Rings gags in the last two games. Lord of the Rings. Enough is enough. Golem. Nem láttam, mit mondod, de... Talia and the destructive evil's army had succeeded in destroying Twistram and the surrounding area. Good no longer existed in this land. Hát a jót azt kiűztük. Apparently, not quite all of the good guys were defeated. Itt van Grimly. Az a törpök királya. Was just touring the country a paladin with his haverja. exorbitantly large army to ensure everything was in order. Thank God, the foresighted evil had provided for this contingency. The dungeon heart was charged with evilness and enough energy to act as a teleporter. Aha, a dungeon heart segít nekünk Táliát kimenekíteni ebből a szorult helyzetből. Stop them! Right! I'm out of here. With a plop, Talia dissipated and disappeared to a faraway and safe place.
rest of the sacrificing evil creatures looked astonished as their general fled, but only for a moment, as they already found themselves facing an unpleasant army of good. This is the work of that damn pointy-eared wench. I always warned Thanos that those miserable dark elves couldn't be trusted. Criminals, the lot of them. But enough is enough. I'm going to find that shit wench and use her ears as bookmarks. Oh, victory! Toolbox, traps build, creature death hit. 30 perc alatt végigvittük. Jó. The Gehenna Stones. After leaving the vestiges of Tristram, Talia set out for the Gehenna Stones. They served as seals to keep the demons banished in hell, where Thanos himself had exiled them. Meg akarja szerezni a sztónokat, és kiszabadítani a démonokat. Na hát, innen fogjuk folytatni. Kóba érdekes lehet, mi van, hogyha kópot csinálok. Waiting for players. Invite friend. Meg tudok hívni barátokat, akinek megvan a játék. Na jó van. Hát akkor most köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Ez volt a Dungeons 3-nak egy kis ilyen bevezetője. Szerintem jó lehet látni, hogy lehet építkezni, fent kell tartani a hadsereget, tehát nem csak azon, hogy megépíted, aztán akkor vannak örökké, hanem az tulajdonképpen az utánpótlás, hogy legyen élelmiszerük, illetve időnként el kell küldeni, aludni őket. De hogy vannak épületek, különféle lények, sőt itt látom is, hogy New Rooms and Creatures, Vertex. Igen, ezek a démonokhoz köthető dolgok, akkor Workshop, Toolbox, Toolboxokat tudnak gyártani, Tinkerer's Cave. Aha, Traps and Doors, itt tudnak csinálni ajtókat és csapdákat. Guard Room. Aha, ők lesznek a védelmezők, hogy ne kelljen mindig visszarohannom, hogyha valaki megtámadja a dungeon. Erre lehet csinálni ilyen őrposztot tulajdonképpen. És itt vannak az új, itt az új lény, az Imp, egy távolsági harcos. A legjobb távolsága neki van a lények között. Na hát majd innen fogjuk folytatni. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és tartsatok velem legközelebb is. Vándor voltam. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!